Az ablakon. Várj, most mondjad? Ez én várom. Várom. Kiújjak az ablakon. Jó, mász föl. Mászok. Hát ez a hegy olyan magas, hogy mindig mászok. Így mászok. Beteszem ide a lábam. Így belebújok. Dávid, légy szíves, menj oda. Várjál. Oké, várok. Itt vagyok. Ez az én kis bunkerem, ami olyan csodálatos, hogy ki tudok mászni az ablakon, és ezt fogom nektek megmutatni. Sapkát föl. Sziasztok! Megint én vagyok itt. Most átbújok. Na gyere. Gyere. Jó, ez valahogy. Jó ötlet. Na kelj föl gyorsan. Ez volt az én videóm. Még bemutatom a váromat, és elbúcsozunk. Ez lenne a Navára. Így van. Még egyszer. Elég lesz annyi-szer, jó? Holnap csinál bele csúszdat, aztán akkor már még jobb lesz. Oké. Na, így volt, hol nem volt. Még mindig nézitek. Na köszönj el.